Pri potrjevanju mandata trenutno morda celo najbolj avtoritativnemu evropskemu voditelju ni bilo presenečen. Orbanova stranka Fides ima namreč po volitvah v parlamentu 133 od skupno 199 sedežev. Orbanova stranka Fides ima namreč po volitvah v parlamentu 133 od skupno 199 sedežev. V svojem nagovoru poslancem je Orban zmagoslavno oznanil, da je dobe liberálne demokracije konec. A magyarok válasza a megváltozott világra az, hogy az átonyra futott liberális demokrácia helyett inkább felépítettük a 21. századi keresztény demokráciát, amely garantálja az ember méltóságát, szabadságát és biztonságát, megvédi a férfi és a nő egyenjogúságát, a hagyományos családmodellt, féken tartja az antiszemitizmust, megvédi a keresztény kultúránkat, és esélyt ad nemzetünk fennmaradására és gyarapodására. Orban verjame, da je Madžarska del evropske družine, a od Bruslja pričakuje, da se ta odreče ideji o Združenih državah Európe. Az Európai Uniónak vissza kell térnie a realitások talajára. Első lépésként a migrációról, a népvándorlásról és a bevándorlásról való gondolkodást kellene megváltoztatnia. Orban bo tudi v novem mandatu nadaljeval velikokrat kritizirano protimigrantsko politiko. Ellenezni fogjuk a kötelező kvótát, kiállunk a keresztény kultúráért, és harcolni fogunk a határok megvédésért. A Orban ima kljub gospodarskim uspehom Madžarske kar nekaj nasprotnikov. Ti mu očitajo omejevanje svobode medijev, nečloveško migrantsko politiko, nagrajevanje svojih političnih prijateljev s privlačnimi službami in še kaj. Van egy álmom egy olyan országról, ahol nem szégyen felelős állampolgárnak lenni. Ahol nem kell félni azért, hogyha kimondjuk, hogy ez, amit Orbán Viktor és kormánya művel Magyarországon, ez nem egy valódi demokrácia. Diktatúra még soha nem maradt fenn a világban, úgy gondolom, hogy ez se fog. A večina volivcev je Orbanu vseeno dala svoj glas in s tem pokazala, da si premier predvsem zaradi gospodarskega razvoja Madžarske in neuklanjanja evropskim zahtevam zasluži še eno priložnost.